Sziasztok, Toxit vagyok. Úgy döntöttem, hogy ezt a hardcore módot kipróbálom, és hogyha jutok addig, akkor pár részt elkészítek belőle. Na hát akkor lássuk is a módot, milyen lesz, milyen mobot dob le nekünk. Remélem valami jót kapunk. Jó, van itt már minden. Nézzük. Kis lag van, FPS lag. Ó, van ott bárány az ágyhoz. Hoppá, hoppá, hoppá. Na. Még az istenek is velünk vannak. Úgy tűnik. Ott van valami kis házacska. Na. Gyerekek. Hát ennél kell több. Hát én ebbe beköltözök. Az biztos. Hát kibaszott lesz szerencsémmel. Na mindegy. Hát akkor első úgy kezdem, hogy szerzek egy kis gyapjút az ágy elkészítéséhez. Meghalt, jó van. Még kell egy gyapjú. Na nézzük. És vágunk ki pár darab fát az ágyhoz. Egy nagyon nagy szerencsébb, hogy sikerült találnunk egy kis faházacskát, ami szerintem egy ilyen horgászház-szerűség lehet egyszer-kétszer. Bocsa, valami háttérzárban hallatszódna, mert szerintem befog. Ez ide beszorult. Ezt én itt hagyom, hadd mekegjen. Akkor bontsuk le ezt a fát is. Itt még van egy-két fa. Egy fa darab. Kettő. Három. És akkor négy. Fa. Na okés. És akkor lesz pár darab fánk. És akkor craftolunk egy ládikát, amit ide lehelyezünk. Oké. Craftolunk pár darab botot, ami jó lesz fákjának. És ebből csinálunk. Hát nem a legjobb, de elsőre jó lesz. Hopp, ezt elrontottam, fordítva kellene. Így 3 darab facsákányt. Meg akkor csináljunk így egy darab fabaltát is. Hát akkor csináljuk meg az ágyikónkat, ha már itt vagyunk. Na, hát ez így elég szerencsés kezdet szerintem, hogy így leadja hardocska módocskába
Ó, bárányok. Na most nézzünk egy kis hús után. Talán találunk valami kis finomságot. Nézzük. Hát itt van egy kis... Hát itt egy csomó víz van. Van itt bárányka. Hát ez van elég. Okés. Ott a vízben van egy kis agyag. Abból ilyen téglaköveket lehet csinálni, vagy agyagköveket. Az elég feelingesen néz ki. Na nézzük, mit találunk erre. Ó, van ott kő. Elég sok. Nézzük, ó, hát ott egy tehén, ott a húsunkkal. Át is megyünk érte. Ha eljutunk persze. Addig, ha nem süllyedünk itt bele a vízbe. Mint a malackát is, nem malac, ó, hát itt van. Ezzel öldök. Na, hol vagy? Na gyere húsi. Ide jó beszorultál oda. Ez az, köszi. Még valami, hopp, még egyet hallok. Ez az. Több még lesz, úgy érzem. Baszki, milyen erdő ez. Már bocs. Ja, egy tárgyám van. Hozunk ilyen fát is. Változatosság kedvéért. Ezt párat kiszedünk. Mikor lesz pár darab? Olyan magas a fa. Na, hú vagy? Hát annál feljebb nem mertél volna. Véletlenül sem. Hát akkor nézzünk valami kis szél után, vagy én nem tudom, hát elkezdünk itt kő után áskálódni, és talán bele lukadunk valami dologba. Hát egy kis kajánk már van, szerencsére. Kicsit unalmas, de a kő persze jobb, mint a fa dolgok, meg az, aki lehet bányászni az érceket. A fával nem lehet. Na, hol van 21? Nem akarok messze menni a kis kuckomtól, mert elhagyom azt. Leszenek, hopp, legyen. Hát ezt nem tudom veszni. Na, visszaugrálunk a kis odunkba. Így már alig van kajcsink. Gyorsan. Na, majd fába égetünk. Nem nyersen eszünk, nem vagyunk mi ős emberek. És akkor ide lapattintunk. Egy kis égettünk egy kis húsit, de addig még el sem indulunk. Nagyjából jól állunk a dolgokkal. Van házunk, nagyjából úgy be van rendezve. Rittyentek egy ajtót. Hát, ha lenne miben, de van miben, jó van. Így ingyen is akkor, és akkor van egy ajtónk is. És akkor teljesen körbe vagyunk véve. Biztonságban vagyunk. Húsik sülnek kifele. És akkor... Na. Na hát ez még itt égettyűzik. Ez van már 2 hús. Még lesz 2, hogyha kisül. Jaj, ilyen kis faintos, gombás diszecske. Hát így más nincs errefele. Sajnos valami másik house. Hát mint ha lenne valami távolba. Reméljük egy disznó.
Meg is nézem gyorsan. Ó, hát. Névje meg. Tálok. Keményítsünk. Akkor egy kis bőr. És akkor csinálunk egy kardot is a biztonság kedvéért, hogyha nem valami bajunk esne. Na, már sötétedik is, le is megy a nap. Aluszunk egyet. Aztán lesz, ami lesz. Mindjárt le is esik a nap. Aludhatunk is, jó van. Hát szerintem jól sikerült ez az első napom. Ebben a mapban. Sikerült egy házat találnom, majd szerencsével. Fontos dolgok benne vannak, kaján van. Hát ennél már több nem is kéne. Annyira. Van itt gomba. Van egy kis láda. Könyvkészítéshez. Jól jöhet. Hát ezt itt is kéne hagynom, nem? Hát ez egy nagyobb forrás lesz itt nekem. Itt is van. Valamikor csak felhasználom majd. Akkor szedjük ki. Valami disznó kéne. Ó, milyen szép virágok. Szép kék szívek. Víz. De rengeteg agyag lehet itt. Na hát itt van egy nagy kő. Humbulumbu. És nézem, nem valahol, csak erre hagyjam a házamat itt a nagy túrázgatásba. Hát is valami sok szélre, hát tető biztos lesz. Remélhetőleg. Ó, milyen kira, ó. Mondom, ilyen lesz itt szén. Nem is kevés. Hopp, itt van víz is. Jó, mint halálva lenne. Hopp, ott folyik a láva. Úgy tűnik, hogy itt van egy ez csak egy luk. Azt hittem valami szép kis barlangrendszerre bukkantam, de aztán nem. Jó, szerintem lassan ennek a videónak. Első résznek szerintem így teljesen megfelel. Hát akkor sziasztok!